Sziasztok! Újra el fogom nektek magyarázni ezt a kérdést, mert az egyiket olyan gyorsan mondtam, hogy én sem tudom így kézélni. Na, elsőnek is az, 10 feliratkozón volt, lecsaptak belőle, 1-9 lett. És annyira utálom az ilyen embereket, hogy nem jó szívűek. Van egy pár ember, aki jó szívű ebbe a videómba, meg minden. És megírtam nektek, hogy írjátok meg kommentbe, mondjuk mi a kedvenc nektek, azt is megírhatjátok, hogyha meg akarjátok-e írni, mert tudom, milyen mocskosak vagytok, nem kell mondani. És megírhatjátok, hogy mikor lesz a születésnapotod, de tudom, hogy azt se fogjátok megírni. És gyerekek, komolyan mondom, hát engem ez nagyon elszomorít. És nem is rég lettem videós, ilyen 2 héten lettem videós, és engem nem fogadtok tisztességesnek, és viszont annyira utálom az ilyeneket, meg minden, és annyira utálom az ilyen embereket, akik nem csinálják ezt. Tehát, és főleg, amikor nem írtok semmit, csak megnézitek, 124-en megnézitek, és egy like sincsen. Hát persze, mert olyan mocskosok vagytok, hogy hihetetlen gyerekek. Hát képzeljétek el, hogy ez az igazság, amit mondom most, ez az igazság, ennyi. Téma lefújva, nem fogok tovább videózni, még azt is meggondolom, hogyha még lesz egy feliratkozóm is, de ki tudja, nem is fogok szerintem videózni sem, meg sorcozni sem, mert ilyen mocskosak vagytunk, nem értem, az ember nem érdemel meg egy feliratkozót, vagy egy lájkot. Hát én most már nem fogom ezt csinálni, hogy én küszködjek a videóba, csináljam meg azokat a videókat, hogy ilyenek meg olyanok, és küszködjek velük, és elrontom majd 100-szor. És én meg már befejeztem, nem küszködök magammal, elfáradtam már ebbe az idébe, és szóval annyira mocskosok vagytok, hogy nem érdemlek meg egy feliratkozót se, és gyerekek, ez az igazság, és ezért nem kell sírni, bírni, és nem is kell kommentbe ilyeneket csúnyát mondani, hogy mi a izét beszélsz, na mindegy, nem is ezeket a csúnya szókat nem is mondom ki, de ez igaz, hát ez igen, hát ilyet mondom, hát 10 feliratkozó volt, és lecsaptak belőle egyet, és annyira utálom az ilyen mocskos az ilyen mocskos igáci. Na mindegy, hagyjuk, annyira utálom az ilyen embereket, hogy olyanokat írnak, meg ilyeneket írnak, és hát nem is írtak, amúgy konkrétan nekem semmit nem írtak, szóval ez az igazság. Aki mocskos, az a démonhoz tartozik. Aki megírja kommentbe, hogy ő nem mocskos, és egy feliratkozót ad nekem, az pedig Istenhez tartozik, de most komolyan mondom nektek, hogy látok egy kislányt, 3 éves, 4 éves, annak 3000 mondjuk van 139 000 lájka, az ilyennek meg egy ilyen lájka van, és gyerekek 3 éves vagy 4 éves volt ez a puja. És mondom, az igen, én meg be fogom fejezni ezt a videót, mert én még nem fogom magamat leszégyeníteni, meg minden, és utálom az ilyen embereket. És anyukám is azt mondja, hogy minek videózok, amikor nem is kellene videóznom, putyára videózok, hogyha egy lájkom sincs, egy nézetem sincsen, van egy pár nézetem, de annyira utálom az ilyen szigorú puszupógeci embereket, hogy még csak annyira utálom az ilyeneket. Szóval, hogyha mire is lássa legalább olyan jó szívó, hogy ad nekem egy lájkot a barátnőm. És azért sem fogom nektek megmutatni az arcomat, 9 feliratkozón letartunk, hát azért sem mutatom meg. Tudjátok mit? Soha nem fogom nektek megmutatni az arcomat, és hiába fogjátok írni, mutasd meg az arcomat, de biztos nem fogom bemutatni az arcomat. Soha az életben, soha. Amiért így kipasztatok velem. És én is így ki fogok veletek, hogy nem fogok rátok feliratkozni, meglátod egy kis lány, vagy meglátod titeket, hogy iratkozzatok fel, én megmondom, a büdös életben biztos nem iratkozok fel. Ennyi volt, mese volt, fila farka, benne volt. Téma lefújva, ennyi, ez az igazság.